Sziasztok, én Bandi vagyok, és most egy sportkamera unboxing videó lesz, amit azért vásároltam, mert sokat szoktam kerékpározni, és elég furcsán viselkednek az emberek, furcsa dolgok történnek, gyalogos, autós, kerékpáros, ezért elhatároztam, hogy veszek egy sportkamerát, de GoPro-ra nincs pénzem, 100-150 ezer forintom nincs erre. Azért esett erre a választásom, erre a kamerára, mert Full HD-ban 60 FPS-sel vesz föl, van Wi-Fi, össze lehet csatlakoztatni telefonnal, tulajdonképpen 24 tartozék van hozzá, 2 akkumulátor, akkor mikro, mi a franc ez? Ja, SDHC van hozzá, akkor még mi van? 30 méterig vízálló, meg ilyenek. Nem tudom, mit akartam kihozni ebből. Lássuk, mi van a dobozban. Bökő. Bökő. Nem működik. De működik. Dobozban. Lássuk, mi van a dobozban. Az, amire számítunk. Itt van a mi kameránk, és ez nekem a lényeg, hogy a rengeteg extra. Itt van a töltő, matricák, minek. A rengeteg, azt gondolom az, hogy ha nem vízálló tokba szeretnénk használni, hanem simán, akkor ez az a tartója, mert ez a vízálló tok egyébként 30 méterig, gyorskötöző, ragasztók, biztonsági rögzítő drót, akár csatlakozó a töltőhöz, meg akár a kommunikációhoz, és itt vannak a rengeteg átalakító jobbról balról, balról jobbra, attól függ, hogy hova helyezzük majd a kamerát. Ez talán a sisakra rögzítő része, nem tudom, vagy kormányra, teljesen mindegy. Ez is egy rögzítő, szalagok, tépőzáras, ilyen textil vigyók. Ez egy olyan plexi, amit ki se tudok bontani, és tök jó, hogy van, mert fogalmam sincs, hogy mihez jó, majd kiderül. Van hozzá egy darab akkumulátor, elvileg 2-nek kell lenni, ami itt van az akkumulátor, egy leírás. Tulajdonképpen nincs túlspirázva az egész történet, de nem is baj. Nézzük a kamerát. Tokba van, rendesen le van fóliázva. Oké, ez is megvan. Hogy nyílik, hogy vevő. Ultra profi. Hát nem egy nagy történet. Jó pofa, tetszik. Ide kell berakni az akkumulátort szerintem, amit így kell berakni. Nem már valami ciripelt. Tök ügyesek vagyunk, ennyi, nincsen benne kártya. Az elején azt mondtam, hogy van kártya, hát nincs kártya. Nem baj, veszünk. Jó van, rendben van, tök szuper. Elvileg nem tudom, hogy működik, fogalmam sincs, ez fényképezés, fogalmam sincs. Ha üzembe tudom helyezni, csinálok róla egy üzemi videót, vagy mit tudom én, és meglátjuk, hogy mit tud a kis kamera. Tesztelés közben, illetve használat közben, valami ilyesmi. Tehát nincsen hozzá kártya, csak hogy milyen kártya való bele, azt
mondtam rosszul. Igen, oda kell helyezni. Oda. Szuper. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztetek. Ennyi lett volna ez az unboxing videóm. Sziasztok!